Szevasztok srácok és lányok, én Power Electro vagyok, és a mai videóban Stumble Guys-ozni fogunk. Ez a Stumble Guys harmadik rész. El se hiszem, hogy már 3 rész van a Stumble Guys-ból. Na, szerintem kezdjünk is bele, és a mai videóban megpróbálom a rankemet átlépni. Aranyra. Ja, és még fogom pörgetni, pályát építeni, minden izgalmas dolgot, szóval tartsatok velem a videóban. Ja. Szóval akkor kezdjünk. Kezdjünk egy ilyennel mondjuk. Mit kapunk egy ilyenből? Onya, amúgy egy ilyenből kipörgetni egy Epic Robotsként, amúgy ez nem annyira olyan gyakori. Na, hoppa, free papagáj. Az igen. Na, és itt jön a freeze pörgetés. Gyerünk srácok és lányok, ebből szereztem meg azt a robotdinót, a speciálból kinyitottam ebből a free pörgetésből, és lássuk, hogy most milyen szerencsém lesz. Mert go! Gyerünk! Elfordulok, jó? Na mit szereztem, srácok? Várjatok, visszafordulok. Csak 10 token. De az is valami. Na, mehetünk akkor renkezni. Ja, go. Ezt a gyönyörűséges robotként szereztem meg, és ja, remek. Gyönyörű szépes robotskin. Na, végre betöltött. Ja, kicsit megfasztam. És srácok, írjátok le a kommentbe, hogy még milyen videó legyen. Mit csináljak meg. Mert akkor amit leírtok, azt megcsinálom. Ja, és majd csinálok egy Minecraftos videót is, hogyha leírjátok a kommentbe, hogy hajrá, legyen Minecraft! Ezt írjátok le, és amit leírtok a kommentbe, az mellé, hogy azt írjátok le, hogy hajrá Minecraft, az mellé írjátok le, hogy mit építsek a Minecrafton. Szóval, ja. Mondjuk ez túl volt. Ebben nagyon jó vagyok. Tűnjön meg a oszlom. Gyerünk! Nem hiszem, már pont vesztettem. De 14. lettem. És második lettem. Mi ez az ezüstcsibe? Úristen. Ilyet még nem láttam. 80 terpi. Az mondjuk jó. Na, itt kapunk. Menjünk a shopba. Mit kapunk? Nagyon semmit. Ez sem. Semmi. Nagyon örülök neki. Semminek nagyon örülök a semminek. Isten. Menjünk. Na. Ja, várjatok. Channel. Megmutatom a izéimat. Itt van a Humble Stumble, Imate 007, Farmer, Mrs. Stumble, Mr. Messi, Sjelmez, mindenféle. Nekem az epikekből ez vagy ez tetszik a legjobban, vagy ez. Vagy ez tetszik az epikekből a legjobban, mert ez
Jó kis olyan marsos. Ja, és van a Legendaryból egy babaszkinem, meg egy ilyen banana impostor, meg egy Chibigui. Ja. Meg itt van a mitikekből Zeng, meg a Kavi, Granvis, és a kedvencem, nem csak azért, de a speciáli Robotino. Ez durva. Na, szerintem akkor elég volt a dumából, menjünk még egyet. És... ja. Bocsánat. Na. Ja, szóval... srácok, hogyha meg lesz ez 500 feliratkozó, akkor nem tudom, mit fogunk csinálni, de valamit ki fogok találni akkor. De nagyon nagy dolog lesz. Igen. Na, tölti már be. Mi van? Srácok, egyre jobban bebegült. De... nagyon bebegült most, ezt nem mögölszem. Jöttök, kilépek gyorsan. És újra be. Ja. Úristen, ez meg milyen táncterület. Van mitik tánc? Aha, van. Volt. Na, szóval... hol volt az hátraszaltós? Na, azt szerettem volna nézni. Hol van a hátraszaltó? Úristen! Hol van a hátraszaltó? Hol van a hátraszaltó? Lehet, hogy nem is a hátraszaltó volt. Ide? Úristen, ez mondjuk jó. Na mindegy, elég volt a dumából. Szerintem menjünk még egyet. Jó. És jó. És hogyha a YouTube nem tiltja le a kommenteket, akkor írjátok le azt is, hogy ki a kedvenc videósotok. Ja. És húzzuk tovább a szót, Lavaland. Utálom. Nem löksz. Kiverem ezt a... nem hiszem el. Elég sokat mi az, hogy -45? Olyan bunkó már. Aztán maga ez már ilyen... Silvernél. Na. Ennyi. Szóval, ja. Elég volt már a Stumble Guys. Pedig nem rég játszottunk vele. Most játszottam. Oh, spike. Azt nem szeretem ezt a pályát. Ne, de... miért bagol be mindig a játék, srácok? Kettesért legalább járjon már 15. Kiverem azt a helyet.
Menjünk. Na, szóval elég volt, nem dumából, szerintem menjünk. Bocsánat. Block Dash. Na, ebben nagyon jó vagyok. Ebben tényleg jó vagyok, hogyha nem boxolnak le. Igen, én is villámozok ám. A szívem, villám, meg laktatatlanság. Ezzel a laktatatlansággal legjobb szerintem, nekem ezt tetszik. Azt láttátok? Ó, Isten! Oh! És srácok, bocsánat, hogy tegnapról lemaradt az a... Menjél már! Nem hiszem el. Ja, és azt akartam mondani, srácok, hogy bocsánat, hogy lemaradt a tegnapi Stumble Guys videó, csak már fáradt voltam, és este volt. Hát, itt van a mai videó. Tessék. Szóval, ja, mehetünk még egyet. Nem biztos, hogy el fogok tudni menni aranyszínre, de megpróbálok. De ez a videó nem haladhatja meg a 1 órát, mert akkor baj van. Már nekem már nem kell, akkor valahova elhívtak. Júj, már megint blogdes. Mi a szó? Menjél már. Ó, azt a ruhat. Vigye meg. Jó. Össön már ki. Nem. Hehe. A csicska. Nem szívesz le! Uff, pedig ez jó lett volna. Ajaj. Pedig ez jó lett volna. Ez az izé. Hogyha be tudtam volna adni ezt a trükköt. Ja, jó lett volna. És... ja. Nagyon jó lett volna, hogyha be tudtam volna adni ezt a trükköt, mert jó lehetne nekem egy win. Igaz, hogy csak 105 ad érte, de az is valami. Na, töltsön már be gyorsabban ez a Stumble Guys. És srácok, azt is írjátok le, hogy legyen Brawl Stars videó. Kíváncsi vagyok a véleményetekre. Ja. Szóval írjatok ezzel el. Ja. Bemerjek vállalni egy olyat? Nem kellett volna bevállalnom. Hú, de rossz vagyok ebben a játékban, te úristen. De miért -45?
Halljátok? Én ezt nem hiszem. Sírok. Komolyan. Nem tudom elképzelni, hogy milyen lehetett a Hunternek egy nap alatt, hogy addig játszott, ameddig champion nem lett. Nem tudom, milyen érzés lehetett neki. Fú, sajnáltam akkor. Szóval, ja, sajnáltam szegényt. Na menjünk tovább. És YouTube, ne tiltsad le, légy szíves a kommenteket, kérlek. Mondom, ne tiltsad le. Köszi. Jó, nem degy. Igazából, ja, menjünk. Csak örülnék neki, hogyha most már tényleg betölteni. Már megírás hol? Ezt nem akarom. De miért boxolsz le, te baró? Ez is -45-én kiégek. Legalább még plusz 15 kell venni. Ja. Szóval megyünk. Jó. Ne! Halljátok, nem hiszem. Na jó. Szóval, ja. Ezt nem hiszem. Ja. 13. Most már lett valami. Nem igazán. Mit mutogat már? Itt nincs semmi, itt sincs semmi, itt sincs, itt sincs, itt sincs, itt sincs, sehol sincs. Mit is mondtam az előbb? Mit fogunk csinálni? Renkezni, pályát csinálni, jó, pályát. Szerintem menjünk ilyen partit, custom game. Legyen az első pálya, mondjuk Block Dash Endless. Block Dash Endless lesz. Block Dash Endless lesz. Szóval, ja. Block Dash lesz az első pálya, Block Dash Endless. A másik, még nem tudom mi.
Ja, igen. Mi legyen a másik pálya, srácok? Mi legyen a másik pálya? Mi legyen a másik pálya, srácok? Legyen mondjuk ilyen. Legyen mondjuk a speed drop. Igen. Mennyi pálya van, úristen, aztán Malvájzba. Ja, és az utolsó legyen mondjuk egy olyan vizes pálya. Hol van az a csúszdás pálya, az a nagyon menő csúszdás pálya. Nem, legyen ez a Life-val. Ez legyen az utolsó. De jó lesz, meghalok emberek. Örülnék neki, hogyha mindegyiket bedobná. Ja, na gyorsan. Ez ki amúgy? Ja, mehetünk. Szabad speciál emótokat, és nem szabad emótokat használni, na. Block Dash lesz, ez az. Miért ilyen lassan mozogni? Ja, nem akarnak játszani, pedig így is én fogok nyerni. Mi van? Ott átbagó? Jön. Úristen! Itt aztán kihasználhatok mindenkit. Na, Wave 7. Mi a rekordom vajon? Találjátok ki, hogy mi a rekordom. Hát, semmi. Rondóver sajnos. Lejárt azért, mert csak kiestek. Na, mi lesz a következő? Ez az! Speed drop! Speed ugrás! Micsoda? Úristen! Na, itt tényleg lehetetlen leesni. Legalábbis nagyon nehéz. Na, hát ezt meg is nyertem. Ez elég könnyű volt megnyerni. Ja. Menjünk a következő pályára. És tényleg mindegyiket palmamra beadtak. Na menjünk. Go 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 go. Lehetetlen emberek. Mire visszamegyek, addigra már kitalálják. Nem! Jósan menjünk vissza, srácok, még mielőtt kitalálják. De...
azt kitalálják szerintem. Én vagyok az elsődik, aki beért. Ez az! Ja. Olyan Krampus sapkát kaptam. Ja, az ennek nagyon örülök. Ennek borzalmasan örülök. Ennek nem. Na. Nem érdekel az zoopark. Nem lehet valahogy ezt kinyomni? A reklám nem érdekel. Az érdekel, hogy menjünk. Na, végre. Go, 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 go. Elég volt ennyi pálya. Szerintem menjünk ezen a Power elektróson. Ja, szerintem menjünk ezen. És próbáljuk meg ki. Mi van? Ezt nem hiszem el. Exit film. Nem értem, srácok. Na, ezen menjünk. Go! Ne! Srácok, nem viszem el. Nem. Mi volt ez? Ember. De ember. Hehe. Saját pályámat nem tudom kivinni, amúgy ez bosszantó. Nagyon. Bi. Na. Tessék, kivittem. Ezt a pályát is. Szerintem, srácok, csináljunk egy pályát. Iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek, és lájkoljátok, hogyha ne szeretnétek. Megvárom. Megvagytok? Oké, mehet. Remek, akkor csináljunk egy új pályát. Legyen mondjuk az a neve, hogy Elektro IQ egy
million. Oké, IQ 1 millió, az lesz. Majd be. És ez egy rohadt hosszú pálya lesz. Hosszú lesz. Nem. Jó, szóval, ja. Ez lesz, és ide kell felmenni. Mondjuk. Így. Menjen fel a jével. Legyen olyan vékony. Legyen ilyen vékony. És legyen mondjuk hosszú. Igen. És ja. Hosszú. És ezt kéne így lefele, így. Szóval, igen. Go. Elfelejtettem a legfontosabb dolgot. Legyen. Sáros. Igen. És mehet szerintem, hogy ez mennyire kivihető. Mondjuk nekem egy edüstös játékosnak nem lesz olyan könnyű. Ez kivihető. Menjünk. Hát nem klatcsal biztos, vagy izével gyors, kétszeres ugrással biztos nem. Nem. Ja, kivihető. Célt arrébb viszem, mert zavar. Úgy. Mondjuk... Ja, igen, ide tegyünk uborkát, hogy nehezebb legyen nektek. Na jó. De... Go fel. Igen.
Go fel, menjünk fel. És mit csináljuk? Legyen mondjuk ilyen kicsi, és speed 100-os, az hogy néz neki? Menjünk, szerintem menjünk. Menjünk. Addig kell próbálgatnom, ameddig ki nem viszem a saját pályán. Nem? És lecsúszok meg. De nem már, ember! Ja, akkor cseréljünk rajta. Mondjuk legyen nagyobb, mondjuk ennyi. Na. Ó, az kivihető. Ja, kivihető. Meg még ide előre is rakunk egyet. Most vette ki. Mondom ide. English or Spanish? Feel the one my peace body Miért hülyén van ez? Úristen, nagyon meghaltam ettől a játéktól. Logika. 0 IQ-m van most már. Go. Utik egyszerre mozognak. Az jó nagy pofont. Ja, szóval menjünk tovább. De miért? De nem. Gyerünk, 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 gyerünk. Ó, ez kivihető. Mondjuk úgy, igen, ez kivihető. Ja, kivihető. És szerintem még rakjunk le egy utolsót. English or Spanish. Ja, menjünk. Go, speed 100 legyen, coordinated mondjuk legyen ilyen. Igen. Go. Egyszerre mozognak? Aha, mindegyik egyszerre mozog. Te jó Isten! Na mindegy, jó.
Hát és ide legyen egy rohadt nagy plac, ami feljön ide. Ide így, ne így legyen, gyere már, hanem így. Na, így. És legyen mondjuk ilyen rohadt gyors, és így. Mondjuk, jó? Jó, mert így ide. Na, mi ez már? De utálom ezt a pályacsinálást, hogy csinálhatták volna meg jobbra. Menjünk kicsit távolabb. Na jó, legyen így. Elég legyen. Mondjuk ez legyen itt. Mondjuk ezt így felfele. És ezt hosszabbítsuk ki. Így, ezt ilyen. Ezt így. Szóval, ja. Ez így jó lesz. Jaj. Nem tudom, hogy kell. Ide rakjunk mondjuk kalapácsokat, nem? Legyen hosszabb és vastag. Hosszabb is. Legyen ilyen 10x10-es méret. Nem tudom, hogy ez hányas méret, de... És ide rakjunk kalapácsokat. Na. Ja. Legyen így. Ezt a mondjuk még szerintem nagyítjuk fel. Kicsit feljebb legyen. Ez a nagyon nagy kalapácsunk. Ez nagyon nagy kalapács. Olyan gyorsan megy, hogy már a képbe is. Ja, ez nagyon gyorsan megy ez a kalapács. Ez tetszik nekem. Úristen, négy és így meg ide legyen.
Ilyen. Fel. Ez is nagyon tetszik nekem. És ezt mondjuk legyen 1, 2, 3-as legyen, vagy 4-es. Legyen 3-as, és legyen speed. Ez így hogy néz ki? Legyen speed 60-as. Úristen, ez nagyon jó pálya. Speed 60-as, még a célt egy kicsit arra, csak egy picit még, jó. És ezt már nem fogjuk állítani. És a speed cél. Ahol. És kell így ide menni. Fel. És nagyon. Mondjuk legyen speed 50-es, hogy ne legyen annyira nehéz. Na jó, legyen még egy kicsit a célt, ahol vigyük. De nem. Jó. Célt. Így. És ide rakjunk egy ilyet, hogy ide rá lehessen erre ugrani. Fel. Mondjuk ez legyen. Igen. Hú. Ez legyen így. Kicsit távolabb vagy rövidebb. Legyen rövidebb. Igen. Így. És bocsi, hogy nem beszélek ilyen sokat, csak koncentrálok, hogy ez legyen. Power 100 stop. Mi van? Legyen 3-as és start 2 seconds. Várjátok, srácok. Szóval itt vagyok, srácok, és... Fú, Isten... Ja, bocsánat, ez a speed angle, igen. Úgy néz ki. Nem is mozog. Igen, de mozog, csak... Ja, és nem kéne elvileg. Ide kell kilőnie a trambolinra. Hol van a trambolin? Trambolin. Itt van a trambolinom. Ennek nem a világ tetején kell lennie. Ide cél elé lerakom. Lerakom ezt így a cél elé, lejjebb kicsit. Ja. Ez mondjuk legyen egy power 100-as, és szóval legyen mondjuk
ilyen hosszú, és legyen ilyen vastag, és ilyen, így. Én szerintem kész vagyok, szerintem indítsuk el, mehet. Basszus, rátok, checkpointot elfelejtettem lerakni. Hol van a checkpoint? Itt van, így. Checkpoint. Hogyha idáig eljutott, akkor itt legyen egy checkpoint. Igen. Ja. Ne. Mi van? Nem működik, srácok, ez a taktika. Nem működik. Nem rakta le a checkpointot. De. Ja. Tudom miért. Ja. De. Ja, már nem is itt. Jaj, de hülye vagyok, emberek. Úristen, de hülye vagyok. Istenem. Hogy lehetek ilyen? Igen, ezt így legyen lefele. Mondom le. És ja. Igen. Elvileg leraktam. Most már működnie kéne checkpointnak. Nem működik még mindig. Na jó. Ne. Ja, működik, jó. És így próbálkoztatok, most már nyugodtan. Na. De miért rázám úgy az uborka? De ne rázzál már meg! És nem hiszem, el is kiugrok. Anyád. Ne. De legalább odáig jussak már el. Kiveszem ezt. Oké. Bazd meg. Lefele, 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 lefele. Na, ez így kezdődik. De miért a legsarkára rak? De nem hiszem, nem bírok egyenesen megmaradni. Nem...
Jó, de ezt a szoporkát nem érdekel. Eltüntetem minden. Na. De. Szia, viszlát. Na, most már kifut a méreg. De még így is ember. De mondjad, hogy ezt megérte. Jó, megérte. De így se jutok oda el. Ne fújjon már az a rohadt szél. Mondom, ne fújj! Mi van? Jó. Hát ittam a kalapácsot. Jó. Ne üssél már meg. De. Te kocog! Te nem üstem! De nem. De. Gyerünk, srácok, kiviszek a pályákat, Jó. Jó, kivittem. Publish. Nem. De miért ilyen lehetetlen ez? Ó, azt szerintem meg volt. Jó, meg volt, igen. De ne üss már meg! De. Ne.
Kész a pálya, elvileg. Majd. Ja, itt van, remek. Na, köszönöm szépen, srácok és lányok, itt voltatok ebben a mai videóban, és ugye írjátok le kommentekbe, hogy mit csináljak, meg mit mondtam itt a videóban. És arra a Ronaldo-s sorcomra majd léci nyomjatok sok lájkot, kérlek. Arra a Football Goals, arra nyomjatok sok lájkot, léci, és iratkozzatok fel még, nem tudom hányan, 29-en. És mert ez az 500, fél ezer feliratkozók lesz. Az jó lenne. Ja, szóval iratkozzatok fel, meg lájkoljátok azt a videót, azt a futballgolt. Na, én Power Electro voltam. Szavaztok, srácok és lányok, én Power Electro voltam, és a következő videóban találkozunk. Szevasztok!